Üdvözlök mindenkit a Videodrome filmes csatornán, Bud Spencer karrierjét tekintenénk át, és jöjjön most két kevésbé ismert darab, a Sötét Torino, illetve a Vadnyugati Casanova. 1970-ben mutatták be az Ördög jobb és bal kezét, és óriási siker lett. Ezek után a producerek, illetve a két színész számára is kérdéssé vált, hogy hogyan kellene folytatniuk a karrierjüket. Tulajdonképpen itt még az is kérdés volt, hogy az elsőprő siker nekik köszönhető, vagy sokkal inkább az újfajta vígjátékos spagetti western megközelítésnek. Persze, hogy az olasz filmgyártástól megszokhattuk, mindenek előtt készítettek gyorsan egy folytatást az Ördög jobb és bal kezéhez. Ezek után a páros aláírt még egy közös filmhez, majd utána önállóan próbáltak boldogulni. Ekkor egyfajta puhatolózás kezdődött, kíváncsi volt a két színész, hogy a közönség tőlük mire vágyik, illetve hogy milyen típusú filmeket tudnak sikerre vinni. Bud Spencer két ilyen jellegű próbálkozását fogjuk megnézni, először is nézzük az 1972-es Sötét Torinót. A filmet 1974-ben mutatták be Magyarországon felirattal, majd utána 91-ben az MTV szinkronizáltan. Ebben a változatban Bújtor István Bud Spencer magyar hangja. Később 2000-ben az RTL Klub bemutatta újra a filmet a Mafia markában címmel, itt Kránitz Lajos Bud Spencer magyar hangja. Itt most megjegyezném, hogy Bújtor István hangját nagyon jó hallani, de a Sötét Torino esetében nincs sok jelentősége, ugyanis egyáltalán nem hasonlít a többi Bud Spencer filmhez, és nincsenek benne poénok. A Sötét Torino egy olyan film, melyhez hasonlót Bud Spencer nem készített egész karrierje során. No de miben is tér el igazán ez a mozi a többi Bud Spencer filmtől? Hát először is nagyon lényeges pont, hogy nem ő a főszereplője, de igazából mellékszereplőnek sem nevezhető karaktere. Körülötte zajlódik a történet, mégis háttérbe vonul. A másik dolog pedig az, hogy ez a film nagyon komoly és sötét tónusú thriller. A történet nagyjából annyi, hogy Bud Spencert átverik és letartóztatják egy gyilkosságért. Két fia hisz ártatlanságában, és elkezdenek nyomozni. Mi ott kapcsolódunk be a történetbe, hogy Bud Spencert letartóztatják, és megkapja 15 éves börtönbüntetését. Pont ezért leginkább a film során flashback jelenetekben fogunk vele találkozni. Ugyan ezekből a jelenetekből megismerhetjük karakterét, de elsősorban a film a gyerekek nyomozására, illetve életükre koncentrál. Akár úgy is fogalmazhatnék, hogy a film stílusa olyan, minthogyha a Csúfok és gonoszak ifjúsági változatát keverném egy olasz thrillerrel. Ha valaki kedveli az olasz ízt, illetve az ebből a korból származó krimiket, akkor biztos vagyok benne, hogy jól fog szórakozni a filmen. Bud Spencer rajongóknak azonban érdemes felkészülni arra, hogy kedvenc sztárjuk viszonylag keveset jelenik meg a filmben. De pont ezért, ha valaki még nem látta, mindenképpen javaslom a megtekintést, mint kuriózum. Magam részéről egyébként 60%-ra értékelném a filmet, de nem feltétlenül egy alternatív skálán. Ugyanis Bud Spencernek a Sötét Torinóban sikerül bebizonyítania, hogy ő akár egész jó színész is tudna lenni, hogyha ez lenne a célja. Később azonban ő is elismerte egy interjúban, hogy a Sötét Torino egyfajta kísérletezés volt. És mivel a közönség nem reagált rá pozitívan, ezért nem szeretne több ilyen filmet készíteni, hiszen az ő célja a közönség kiszolgálása. Jöjjön a következő film, 1972-ből a Vadnyugati Casanova. Na most erre a mozira is igaz, hogy Bud Spencer egy olyan karaktert alakít, mely később nem igazán jellemző karrierjére. A Vadnyugati Casanova tulajdonképpen egy western film, de végül is nem az. Sokkal inkább egy romantikus vígjáték némi kalandfilmes beütéssel, ami a Vadnyugaton játszódik. A film érdekessége, hogy nem csak Magyarországon, hanem nagyon sok helyen máshol is sokkal később mutatták be, mint a többi Bud Spencer filmet. Például angol nyelvterületen Bulldozer is Back Amigo címmel mutatták be. A filmhez sajnos nem létezik klasszikus bújtoros szinkron, ami annak köszönhető, hogy először 1999-ben mutatta be az RTL Klub. A szinkron maga nem rossz, kapunk benne néhány szórakoztató poént is. A probléma inkább csak az, hogy az előbb említett poénokból csak néhány van, és inkább aranyosnak nevezném az alkotást. Bud Spencer ebben a filmben is kap maga mellé egy gyerek szereplőt, és ezzel nagyjából ki is rajzolódik, hogy mi volt az alkotók szándéka. Azt tudták, hogy Bud Spencer sikeres volt egy western vígjátékban. Ezért úgy döntöttek, hogy ismét vadnyugati környezetbe helyezik karakterét, és tesznek mellé egy amerikai sztárt. A producerek úgy gondolták, hogy a film szórakoztató faktorát tovább tudná növelni egy gyerekszereplő, illetve néhány poén, és el is készült a Vadnyugati Casanova.
Sajnos azonban a film megtekintése után rájöhetünk arra, hogy nem minden úgy történik, ahogy azt a producerek eltervezik. Egyrészt a film egyáltalán nem lett annyira vicces, másrészt talán egy ennél erősebb sztori kellett volna hozzá, hogy működjön. Ráadásul ki kell mondani, hogy Bud Spencer ebben a filmben nem azt a karaktert hozza, mint az Ördög jobb és bal kezében, nem azt, amiért megszerette a közönség. Egyfajta átmenetet képvisel karaktere, igazán nem nevezhető viccesnek és szórakoztatónak, de teljesen komolynak sem. Egészen fura, hogy az embernek olyan érzése van, mintha Bud Spencer karakterét próbálták volna ebben a filmben Terence Hill-esíteni. Bud Spencer rajongóinak egyszer érdemes megnézni, de igazán nem összemérhető a színész klasszikusaival. Egy alternatív Bud Spencer skálán 40%-ra értékelném. Köszönöm, hogy meghallgattatok, sziasztok!